Előszó. Ez a film a felnőtteknek szól, akik gyerekek voltak, és a gyerekeknek, akik óhatatlanul felnőttek lesznek. Üdvözöljük táborunkban! Avagy... Idegeneknek belépni tilos. Hurrá, nyaralunk! Írta Semyon Lungin és Ilja Nusinov. Rendezte Elem Klimov. Fényképezte Anatolij Kuznyecov. Zenéjét szerezte Tari Vergiev és Jakusenko. Magyar szöveg Séri András, hangmérnök Vargányi László, rendezőasszisztens Zala Kálmán, vágó Talpas Iván, gyártásvezető Németh Piroska, szinkronrendező Bursi Katalin. A szinkron a Magyar Televízió megbízásából a Magyar Szinkron és Videóvállalat műtermeiben készült. A főszerepben Jevgenyi Jevsztyignejev, magyar hangja Balázsi Gyula. A tudás, világosság. További magyar hangok. Felföldi László, Halász Aranka, Hegedűs D. Géza, Kovács Nóra, Sándor Böske, Újlaki Dénes, Vadai Viktória, Eszedóra, Székely Dávid, Alapi Gergő, Antalovics Balázs, Deme Gábor, Fülöp Ervin, Hajdu Gabi, Horváth Csilla, Jávor Zsófi, Molnár Gergő, Molnár Luca, Németh Kristóf, Páhán Judit, Paciga Mónika, Petrik Péter, Somlai Edina. A tábor a gyerekeké. Harmadik raj! Fürdünk. A helybéli gyerekek pedig odállt a szigetnél. 2, 3, 4. Mitrofanova, a napos. 6, 7, 8. Ő a rajvezetőnk Vája. Ők meg is Stasi, Gyimka, Lena meg a többiek. És a cipőik. 10. Ja, aki még nem tudná, a bácsikája maga Mitrofanov elvtárs. Ő pedig a sportvezetőnk. Nem ő, nem aki borkával tömi a fejét, ő a gondnok. A sportvezetőnk, na ő az. Télen egyetemre jár, nyáron úttörő táborba. Máj Gunárnak csúfolják, de nem haragszik érte. A doktornő. Ott pedig a táborvezetőnk, Dinyi elvtárs. 22. 22. 23. 24. 25. 26. 1, 2, 3, 4. Kisfiú! Marss innen, kisfiam, de rögtön! Éberiek egyszerűen nem ismerik a rendet. Pedig a faluban több gyereknek is szamárköhögése volt. Vigyázni kell, ne legyen köztük meg a miénk közt semmi kontaktus. Semmi kontaktus. Attól is a hidegrász, hogy nem sokára itt ez a szülők napja. Nem elég a sok helybeli, még a városból is jönnek a bacillus hordozó szülők. Na és aztán majd elmennek. Nem fröcsköl! Egyáltalán. Minek ide csődíteni a szülőket? Azt mondják, eljön Mitrofanov elvtárs is.
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. A cipőket fölvenni. Mindenki fölveszi a cipőjét. Mi az, valami baj van? Fölveszi a cipőjét, azt mondtam. Mindenkin cipő van. Ez kinek a cipője? Az enyém! Te tudod, ki veszett el? Miért neked nem mindegy? Ki van lukadva? Kiszökött. Ez Kostya. Kostya, Ínyocski. Ez az övé. 3, és? Ínyocski! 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 Ez vagyok én. Engem hívnak Kostya Ínyocskinak. Gondoltam, átúszom a szigetre. Jól úszom ám, tényleg. Miért nem hiszik? Na, mindjárt. Ezt a távot akár 100 000-szer is leúszom. Háton 2:12 úszom, ha tudni akarják. Ha nő lennék, országos bajnok lennék vele. Amikor én ennyi idős voltam, a nyári szünidőt én is úttörő táborban töltöttem. Csak hogy nekünk nem volt ilyen jó dolgunk. Mi magunk vertük magunknak a sátrakat. Kondérban főztük magunknak az ebédet. A vizet magunk húztuk a kútról. És így tovább. Sok volt a fogyatékosság a kényelem tekintetében. Ezzel szemben nézzetek csak körül most. Nézzétek meg ezeket a komfortos lakóépületeket. Milyen gyönyörű szép pázsitot kaptatok. Vízvezetéket, televíziót, gáztűzhelyes konyhát. A legmodernebb, minden igényt kielégítő létesítményeket. Gyerekek, ez a tábor értetek van, a tiétek. És cserébe mi az egyetlen, amit megkövetelünk? A fegyelem! A leghatározottabban megtiltottam a szigetre történő átúszást. Ínyocski pedig a tilalmat megszegve átúszott. A szamárköhögősök közé. Nem is volt ott szamár. Harmadik raj, nem locsog. Példát vesz a második rajról. Mondjátok meg, ugyan ki garantálja, hogy ezek után Ínyocski nem vált fertőző góccá? Ki? És ez már nem az első fegyelemsértése volt. Mindjárt az érkezés napján bottal vívott. Mi lett a következménye? Megmondom, mindenki elkezdett bottal vívni. Még a lányok is. Aztán lámpaoltás után a takaró alatt. Zseblámpát gyújtott és neki állt könyvet olvasni. Erre meg mindenki olvasni kezdett. Ezek után ma fogta magát és átúszott a szigetre. És most mi lesz, kérdem én? Mindenki át fog úszni a szigetre, mi? És hogyha kútba ugrik, mindenki utána ugrik. És ami még súlyosabb, Ínyocski holmia közt egy teljes horgászfelszerelést találtunk. Mit gondoltok, kérdem én? Ugyan mi célból hozhatta magával? Ínyocski kiállította magáról a bizonyítványt, aminek alapján nem marad más hátra. Ínyocskit a táborból el kell távolítanom. Végeztem. La
A táborból önkényesen eltávozni tilos. Dínyi nevtárs. Az vagyok. Dínyi nevtárs. Mondd csak, Ez nem elvtársnő. igazságos. Én azt Te gondolom, csak hogy... ne gondolkodj. De hát olyan borzasztó, amit csinált. Mondd csak, hányadik éve táboroztat? Most először. Aha. Kérsz kompótot? Ez a gyerek jól úszik. 2-12 háton. Aki viszont sehogy se tud úszni, az nem fullad vízbe. Az fullad bele, aki tud. Te most talán azt hiszed, hogy nekem Inocskinért nem fáj úgy a szívem, hogy majd megszakad. De hát Dínyi nevtárs, akkor engedje vissza. Vállalom a felelősséget, hogy nem lesz vele többet semmi Jól baj. van, jól Utána van, megyek hagyd és csak. visszahozom estére. Nem hozod vissza! Ha csak egy Inocskira ügyelsz, úgy könnyű. De nekem ilyen Inocskinom 263 van. Érthető, amit mondok? Érthető. Kompótot kérsz? Nem. Jó. Gyertek, pajtások. Gyerekek. Na, úszóbajnok. Vége az úszkálásnak. Tedd el a jegyedet. Otthon van valaki? A nagymamám. Na, és jól bírja magát? Akkor jó, talán túléli. Ugye hazatalálsz? Mindjárt jön a vonatod. Addig már itt hagylak. Csak le ne maradj róla. Na jó, mondjuk, hogy megérkezem. A nagyi persze nem sejt semmit, különben mindjárt nem énekelne. Kinyitja az ajtót, meglát, és azt mondja: Kostya, mi történt veled? Kidobtak a táborból. Kostya, mi történt? Kidobtak a táborból? Most jön az, hogy te fogsz engem a sírba vinni. Te fogsz engem a sírba vinni? Meg a szokásos cécó. Miért ölted meg a nagyit? Most még szónokolni is fog. Hogy amikor még ő is ilyen kisfiú volt. Amikor még én is ilyen kisfiú voltam. Neki is volt kedves, jó, drága nagymamája. Nekem is volt kedves, jó drága nagymamám. De ő persze soha az életben. Nem úgy, mint én. De én, amíg csak élt, soha se tudtam olyan elvetemült lenni, hogy halálra keserítsem. Nem úgy, mint ő!
vonult Kostya Inocskin illegalitásba. Na nem, minden lány tud. Mutasd meg. Na jó. Taníts meg! Én meg cserébe téged megtanítalak telepátiázni. Akarod? Mit csinálni? Távolból parancsolni szó nélkül. Kozmosz, gyere ide! Vele telepátiáz. Nekem mindegy. Na és mit csináljon? Mindegy, akármit. Várj! Hülye! Ezt nem én telepátiáztam, csak úgy magától. Betszó! Van bent valami. Ez farkasszag. Vagy borz. Megolytál már borzot? 100 legalább. Hát ti mit csináltok itt? Ha? Segítek, nem már! Jól van, na. Kaparj. Inkább csalogassuk ki. Várj csak. Menj hátrább. Na most kapd el. Na ez kinyiffant. Most miért kellett? Lehet, hogy nem nyiffant ki. Nyisd ki. Most! Áú! Mit csinálsz? Meg vagy te hűlve? Kostya? Figyelj! Fontos hirdetményt teszek közzé. Holnap megtartjuk a szülők napját. Ami a mi vonatkozásunkban azt jelenti, pajtások, hogy holnap rekordot kell döntenünk. Rekordot? Az bizony, fegyelmezettségben, szervezettségben, ötletességben. Egyél. Innen ki hiányzik? Inocskin. Zárkózz fel. No, hogy állunk tehetségekkel? Nálam 3 van. Csak 3 az egész rajban. Hogy ennyi gyerek közt ne lenne több tehetség. Nem pajtások, már ne is haragudjatok, de én ezt nem hiszem el. Mindenki a felét. Ha valaki nem tud énekelni, táncolni, nem baj. Az majd szavval harmonikázik, vagy tornázik. A legjobbak pedig a legérdemesebbek. Ugye tudjátok, pajtások, hogy kik a legérdemesebbek? Akik példásan fegyelmezettek! Helyes, és még? Akik semmit sem hagynak a tányéron! Akik csendes pihenőn alszanak. Akik főbeszednek a nyusziknak! Nagyon! Tehát erre is menj tovább! No tehát a legérdemesebbeknek itt az a megtiszteltetés, hogy részt vehetnek a jelmezes felvonulásban. Aki bűvészkedni tud, az tehetség? Tehetség. Akkor engem is tessék felírni. Tudok bűvészkedni? Helyes, bemutathatod. Kártyatrükköt nem. Gyerekek, bűvészkedés, művészi torna, akrobatika, pantomim, mindennel lehet jelentkezni. Egyél szépen. Ó, Mitrofanova! Mi újság? A bácsikád itt lesz? Meglátogat bennünket Mitrofanova elvtárs is. Az én apukám is meglátogat, de ő csak engem. Nem baj, te csak egyél. Tudod, mi a törvény? Ha? Nem tudod, ennyi. Hát halló, pajtások, mi a törvény? 3, és... Evés közben nincs beszéd! Csendes pihenő. Befelé. Másoknak, de nem nekünk. Gyerünk! Srácok, tegyétek bele a kaját a bűvészdobozomba. Ebben feltűnés nélkül levihetjük Inocskinnak. Siessünk.
most futás. Halljam. Mi van ebben a dobozban? Semmi különös. Tessék megnézni. Úttörő létetekre madarat kínoztok. Nem szép dolog. DDT-t a ruhába, pusztuljon a mikróba. Ez kérem nem tréfa dolog. Amíg a jelmezek nincsenek fertőtlenítve, szó se lehet semmiféle jelmezbárról. Nem fognak ettől kifakulni? Mi az előbbre való kérdemén? A tarkaság vagy a gyermekek egészsége? Ne izgulj, nem fakulnak ki. Kibírtak ezek már mindent. Benzint, formalint, alkoholt, rovarírtót, amit akar. Azért még impregnálni kéne őket szamárköhögés ellen. Végre ezeket a jelmezeket táborról táborra hurcolják. Mert ezek kipróbált, megbízható jelmezek. Hát ez meg miféle csendes pihenő? A vonós négyesnek felmentést adtam a csendes pihenő alól. Hadd gyakoroljanak. Kimászhatsz. Siessünk. Nyomás. Sétálva játszanak. Virtuózok. Siess. Hát ti mit csináltok itt? Ha? Semmi között. Menj innen! Nem állok le! Indulás. Mit olvasol? Csehovot. Minek? Mulatságos. Inkább komolyabb dolgokat olvasnál, például a rajvezetők lapját. Hasznosabb lenne. Itt a mezők király kisasszonya. Zenét! Hódolatom, kukorica. A vegyi kombinát táborában te kaptad a tortát? A posta táborában is te kaptad? Én bizony. Nálunk is te kaptad. Na, náhogy én. Miért? Csak nem adhatjuk a tortát a csizmás kandúrnak? Dinyi nevtárs, mostanában annyit cikkeznek a babtermesztésről. Ne inkább a bab kapja a tortát? Ha a babnak kellene adni a tortát, a többi táborban is azt kapta volna. Nem kell izgulni. Fenyő ünnepkor is ezek a jelmezek. Nyáron a táborban is. Már látni se bírom őket. Ha nem bírod, hát ne nézd. Tényleg, miért ne csinálhatnának a gyerekek maguknak jelmezeket? Kreppapír, olló, csiriz van hozzá, mi kell még? Hát a tábor hírneve. Szedje Mit már mondanának belőlem rólunk, ezt ha a egy vacakot? csomagolópapírba göngyölve parádéznának a gyerekek? Fontosabb kérdésekkel foglalkozzunk. Például, hogy kitöltöztetünk be a mezők Hát engem királylányának. Mi az, hogy kit? Mitrofanovát? Vagy a bácsikáját? Jó, de meddig maradható? Akkora balhé lesz. És mi lesz holnap? Eljár a szájos sétverem. Érjetek már ide, halljátok? Mi lesz, ha holnap megjönnek a szülei? Egy fenét jönnek. A Fekete-tengerhez vannak beutalva, ott úszkálnak. És a nagymamája? Vigyázz! Van itt. Aludni egy-kettő. Most képzeljétek, beállít holnap Kostya nagymamája. Hol van az én kisunokám? Mit csináltak az én kisunokámmal? A kisunoka meg sehol. Azt a balhét, ami ebből lesz. Van egy ötletem. A szülők napját le kell fújatni. Hogy lefújatni? Ahogy mondom. Hülyeség, úgyse fújják le. Tedd bele. Tudjátok mit? Ki kellene hirdetni, hogy ez a szülők napja, és csak szülőket engednek be. Ne beszélj hülyeségeket. Miért? Hát nincs igazam? Ilyenkor ide csődül mindenki. Nagypapák, nagymamák, nagybácsik, nagynénik, annyian jönnek, mint a nyavaja. Mintha nem lenne jobb dolguk. Megvan! Ez az! Mi van meg? Nyomd már ki!
Mi van? Járvány tör ki! Milyen járvány? Csalánkiütés! Húzzatok! Rövidet persze én húztam. Valaki. Hol? Nincs itt senki, ne izgulj. De van, az én halásom olyan, mint a fülespagoly. La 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 la. La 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 la. Fontos nagybácsi unokahúga és szénabogját csinál a fejéből. Szégyelheted magad, de nagyon. Na mire vársz? Nyomás! Az nem lehet, hogy trikonát is hat. Vedd csak le a trikódat. A gatyát is. Maradj már. Ez nem olyan, mint a lesülés, hogy a fenekeden ne kéne rátszódnia. Nyomás. Na mit álltok itt? Legalább lökjetek bele. Ahogy jobb. Jó. Ilyen Jocsi! Gyerünk, srácok, utána! Hú, de jó csíp! Hát ez érdekes. Júj, de csíp, Húzd meg! No még! Húzd meg! No még! Húzd meg! Most föl! Húzzátok meg! Ez az! Most jó! Úttörő üdvözlettel fogadjuk. Szüleinket, Nevelőinket. hozzátartozóinkat. Hé, srácok! Gyertek gyorsan! Eltűnt a tükör! Eltűnt az újság! Akkor nekünk lőttek! Júj! A kis édes meglesett bennünket! Azóta már be is köphetett! Júj! Most már belekezdtünk! Nyomás! Szóval... itt lesz a szülők és a vendégek helye. Nem lenne jobb, ha leülhetnének a fűre. Kényelmesebb, árnyékosabb. Ezt meglátom, hogy tegyen. Várj a sorodra. Krokodil. Látom. Itt fogjuk tartani a vidám versenyeket. Zsákban fut? Ahogy mondod. Attól a köpőcsészétől a lámpaoszlopig. Te vezeted le. Találjunk ki valami mást. Ez már olyan unalmas. Mindig csak a zsákban futás, meg a karikavetés, meg a kuglibábú horgászás. Miért nincs már egyszer valami új? A
Annyi más jó játék van. Más játék. Majd meglátom. Hová tegyem ezt a vacakot? Várj a sorodra! Na hát akkor itt lesz a célbadobás, itt a karikavetés, itt lesz a kuglibábú horgászás. Készülj a munkás életre. Tanulj, újíts, építs! Hát, ti mit csináltok? Menj innen! Hát jó van. Nem hívok senki. Társak munkára. És igen. Olvasd föl te. Miért én? Azért, mert én azt mondom. Az más. Jelmezes rendezvények megszervezése és lebonyolítása. Csak a bonyolítást. A táborvezető magyarázza. Mit magyaráz el? Elmosódott. Na, add ide. Régi már az útmutató. Régi? De az még nem csökkenti az érvényét. Világos, elvtársnő? A táborvezető bejelenti, nem magyarázza. Figyelem, megkezdjük a jelmezes felvonulást. Tehát figyelem, megkezdjük a jelmezes felvonulást. Indul a zene. Gyere ide. Tényleg, menj innen, mozgás. Holnap, hogy minden rendezetten bonyolódjon, a területet felosztjuk szektorokra. Külön lesznek a gyerekek, külön a szülők. A ti dolgotok lesz ellenőrizni, hogy a szektorok között ne legyen átjárkálás. A tarka jelmezbe öltözött pajtások rendezett menetben bevonulnak. Na, lépés, indulj! No, feküdj vissza, feküdj szépen. No, nem lesz semmi baj, no, maradj nyugodtan. Hát te meg mit csinálsz? Jelentkezz! Jaj. Itt postok 7! Föld! Jelentkezz! Mi az? Nővérkérem! Föld, jelentkezz! Nővérkérem szépen! Ugye nem lett Moszkva, Galát, francia hordák, áldás dühének martaléka. A nézőközönség tapsol, Tapsot szüntes. Szívélyesen üdvözlöm a jelmezes pajtásokat. Köszöntök mindenkit a szülők napja alkalmával. Menet! Állj!
Kettő! Le kell fújni a szülők napját. 5 kiütéses beteg. Kiütéssel ágynak estek. Fertőzés, járvány, karantén. Mitrofanova. Neki kutya baja, mind az 5 fiú. Mi van? Mi az? Mit akarsz? Kik? Hogy nadrág nélkül? Vagy úgy. Nagymama, nagypapa. Már a perekutyát szólongatja. Hát így állunk. Tehát ágynak esett az egész díszes társaság. Most mit csináljunk? Nyugalom. Szóval betegek vagytok. Súlyos betegek. Az Amur hullámain. Még hogy itt nincsenek tehetségek. Ezekből kiterik egy egész színtársulat. Lógósok, szimulások, öncsankítók. Ki az ágyból? Így vált bizonyossá, hogy a szülők napja elháríthatatlan. Folyton ezt hajtogatjuk, de beleszólni nem engedjük őket semmibe. Nem értem, mi bajod lett ilyen hirtelen. Ha amiatt az Inocskin miatt vagy így oda, hát szerintem épp ideje volt kirúgni. Amíg itt volt Dinyin elvtársnak, még a vérét is megkeserítette. Még hogy megkeserítettem a vérét. Na hiszen, ha csak egy csöpp vérét is megkeserítem, akkor a balhé lett volna itt, hogy csak na. Segítség, riadó! Dinyin elvtársnak megkeseredett a vére! Riadó! Riadó! Na most aztán megint rázendít valaki. Sürgős vérátömlesztésre van szükség. Ki az, aki hajlandó a vérét adni? Én! Milyen a vércsoport? Neked? Neked? Nekünk 33-as csoportú vér kell, nem más, ami a legeslegritkább vércsoport. És akkor előlépek én. Az én vérem 33-as. És te hajlandó lennél arra, hogy feláldozd a ritka véredet? Igen. Erre persze kitör a tapsvihar. Inocskin, mi eddig vérre menő harcot vívtunk egymással. Most pedig mi ketten vértestvérek lettünk. De azért a táborba akkor sem engedlek vissza. Utóvégre te tiltott helyen fürödtél. Nincs mit tenni, beláthatod. Inocskin. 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 Este mozi lesz, kijöhetsz nyugodtan. A sötétben úgysem látnak még. Itt már biztos halálra unod magad. Dehogy unom halálra, kaptam egy bűvészkönyvet. Állati jó trükkök vannak benne. Mutassak nektek valamit? Mi azt mondod? Mutass! Szóval itt vagytok. Árulkodósok, így bízol rátok titkot az ember. Nem tudjátok tartani a szájatokat? Ki köpög le minket Dinyinnek? Ti köptétek be magatokat. Mi? Nem mi köptünk be.
Kivitte el Dinyinnek a tükrömet meg az újságomat. Mi nem, az biztos. Mi biztos, hogy nem. Aha, magától oda sétált mind a kettő, mi? És a csalánt is csak úgy kitalálta nagy eszével, mi? Ki van itt? Mi? Kislányok. Nagyon szép dolog. Kisfiúkkal még szebb dolog. Na és mit csináltok itt? Mi csak kártyáztunk. 21-eztünk. Szégyeljétek magatokat és másszatok ki. Gyerünk, gyerünk. Gyerekek. Ma még csak 21-es. Holnap már amerikai póker. Szembefordulás a dolgozó társadalommal. Világos, amit mondok? Világos. Lesújt a villám Inocskinra, a bacillus csempészre. Ott fürdött, ahol nem szabad, a táborban ő nem marad. Ott fürdött, ahol nem szabad, a táborban. Hogy a miénk. Maradt nálatok van. Ő nem marad. Ott na elég volt, fajtások, gyerünk próbálni. Ahol nem gyertek. szabad, jaj, szegényke, csöpög róla a víz. Ő nem marad. Azért el van találva. Kiköpött olyan, mint Kostya, kiköpött Inocskin. Kostya, ősz? Ülök, miért? Képzelt, hivatott Dinyin. És? Azt mondta, hogy csináljak egy rajzot holnapra, a fali újságra. Gúnyrajzot, amihez vers is lesz. Azt mondta nekem, rajzold le Kostya Inocskint, víztől csöpögve, ahogy kimászik a partra. Érted már, mi van? Na és, lerajzoltál? Ne gondold ám rólam, hogy gyáva vagyok. Mikor kellett, a csalámba is beleugrottam. Gatya nélkül. Ne rajzoltad ott sem? Most mondd, mit csináltam volna? Benne vagyok a szerkesztőbizottságban. Kostya? Kostya? Így veszítette el Kostya Inocskin egy barátot. Na milyen? Nem rossz. Hát ti mit csináltok itt? Menj már innen, semmi között hozzá! Nesze, menj innen! Oda nézzetek, hogy rohad! Szegény Inocskin, most ott ülhet egyedül abban a sötét lukban. Mit szólnátok ahhoz, ha ásnánk neki egy alagutat? Jó, ássunk. Akkor majd legalább kibemászkálhat. Először is kérünk a gondnok elvtárstól egy lapátot, vagy egy ásót. Csak hogy szerszámot nem adnak senkinek. Nekem se. Mióta a múltkor az egyik fiú eltörte egy ásónyelét, mindent elzárnak. Figyelem! Add majd én! Nem, még én! Na add! Most figyelj! La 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 la. A nézőközönség tapsol, tapsol a nézőközönség. Tapsot szüntes.
Szervuszok! Szervusztok! Jó egy malac. Mondjátok, igaz, hogy Kostya visszajött? Igaz. Tiétek a malac? Miénk. Miért? Túri, csak túri. Hát félsz már, Kostya. Nem tudom. Húzzátok el a malacot, hogy megpróbáljam. Jól van, várj. Kitépítek a lábát. Ez csülök, te csülök a tiéd. Most próbál. A fejed átfér, te is átfér. Tudom, de nem fér át. Még engedjétek egy kicsit. Gyerünk! Na, malackám, túrjál. A vigár, rész, a törvény! Mit tisztelt, jó Ádám és Éva? Hajtsuk az idő getéjét! Balra, balra, balra! Hova tegyem ezt? Várj a sorodra! Az úttörő példát mutat vidámságból. Hová tegyem le? Tedd a színpadra! Nem kellenek ilyen bökversek. De hisz ez Majakovszky. Lehet. Viszont azt még nem is tanulták az iskolában. És ráadásul tematikailag is. Ádám és Éva. Na és? Nem kell ez. A Mi táborunk című verset tudjátok? Tudjuk, tanuljuk! Nagyon helyes. Megnéz minket, Dényi elvtárs. Már is. Felkészülni! Te mit akarsz? Kész a torta. Már is megyek. És egy. És kettő. 3. Oszolj. Szóval, milyen? Formalitásos. Ez megfelel. No, kezdjük. Az úttörő tábor egy nagy család. Szép tagoltam. Csak tovább, szép tagoltan. Bátrak vagyunk, vidámak. Állj. Az, hogy bátrak, mondjátok egy kicsit bátrabban. Na és az, hogy vidámak. Vidámabban. Ez az okos fiú vagy. Na hát, elvtárs, csak így tovább. Állj a helyedre. Előről. Az úttörő tábor egy nagy család. Bátrak vagyunk, vidámak. Boldogan él együtt a sok barát. Áruló, én a te helyedben nem tolnám ide. Elég legyen a beszédből. Folytassuk. A napi renden is le van írva, korán ébresztők után a torna. Játék után délben vár a finom ebéd. Főzelék, feltétel és fehér kenyér. Aki nem eszik, megszidjuk. Le fogsz fogyni, így riogatjuk. No, tápászkodj már föl! Agyonzabálta magát. Mozdulj már, te dől! Szegény malacki készül. Úgy látszik. Nem merész elbántani. Hallod? Ne bántsd. Kedvesen kell bánni vele. Hát ti mit csináltok itt? Ha? Mit akarsz? Semmi között hozzá. Hát jól van, na. Na és most mit csináljunk vele? Hát vagy talpra püföljük, vagy oda pörkölünk neki. Az anyád keservit, te büdös! Mozdulsz már! Rakjátok el! Bátrak vagyunk, vidámak. Boldogan él együtt a
Serafutyinov, szaladj a gondnok eltársért, hozza ide a kulcsot. Nem tudok. Miért nem tudsz? Megrántottam a bokámat. Na jó, hát akkor te szaladj el érte. Én sem tudok. Te miért nem? Hát én, mert fáj a mandulája. Ide hallgassatok, gyerekek, itt valami nagyon bűzlik nekem. Vája néni, valami fontosat kell mondanunk. Mit? Bityukov 12 dekaplusz. Sirjajev 14 dekaplusz. Jeremenkot 12,5 dekaplusz. És ezzel kész. A második raj súlya tehát összesítve 865 kg. Ha így megy tovább, a turnus végére megütik a tonnát. Ez teszi a jó táplálkozás. Emlékszem, édesanyámnak 8-unkra kellett. Harmadik raj, Andronov. Pillanat. Rend a lelke mindennek. Ez az. Inocski. Mehet. Andronov 0. Barabin 8 g mínusz. Garbuzov 50 g mínusz. Mennyi mínusz? 50 g. Díj elvtárs, kérem. Valami nagyon fontosat kell mondanom. Megint Inocskinról, igaz? Ülj le. Inkább azzal törődnék, mi van a rajok többi tagjával. Mindenütt súlygyarapodás, csak a harmadik raj topog egy helyben. Úgy mennek el innen, ahogy jöttek. A többi rajban bezzeg. Fejenként 10 dekát híznak naponta. Van, aki 15-öt. Díj elvtárs, kérem. Tovább, Serafutyinov. 3 g mínusz. Már Serafutyinov is. Na és miért? Tudod-e? Ülj vissza. Ha nem tudnád, az oka az, hogy kártyáznak. Nem csak a fiúk, a lányok is. Mitrofanova? 10 deka mínusz. 10 deka mínusz? Na tessék, ide vezet ez a bogja frizura, meg az ördög tudja mi. Szerintem ezek a gyerekek készülnek valamire. Lehet, hogy szökésre. Vagy még rosszabbra. Hát majd meglátjuk. Mi az, Valentina? Talán valami privát dolog. Az válja. Inocskin itt van a táborban. Mi? Inocskin nézi a mozit. Na csak. Így van. Kettőt intézel egyszerre. Még meggondolhatjuk el. Ajánlom. Gondolja meg. Nincs mit meggondolnom. Csönd legyen! Csönd, halljátok! Leülni! Mit akar tőlem? Eresszen el, hallja? Elrontság az előadás! Nézzétek csak a filmezések. Fegyelmezetten. Nézzétek csak. Ütött az órát! Add meg magad! Tetszik, ugye? Ez csak egy kicsit. Egy pillanat. Húzzátok be a lábatokat. Engedjetek! Mit csinálsz te itt? Tessék rendesen ülni. Engedj át! Mihályov, állítsa le a filmet! Gyújtsa fel a lámpát! Üljetek vissza a helyetekre. Leülni. Mit tetszik keresni? Semmi különöset. Csönd legyen. Vannak a végén! Meghal, persze, hogy meghal. Dehogy is. Csönd legyen! Leül! Mindenki leül! Maradjatok, vesztek! Csönd legyen! Mihálylov, tovább!
elég gyalog. Ha holnap megjön a nagymamám, úgyis kiderül. Nem utáskodj, nem mész sehová. De hazamegy. Most ne vitatkozz, inkább egyél. Rád fér egy kis meleg leves. Ettől leszel nagy és erős. Szegény gyerek, már második napja nem eszik rendesen. Na hát, amilyen a mai ebéd volt, igazán nem veszik. Gyümölcsöt 3 napja nem adnak a nyár kellős között. Csak halkabban. Mondd, beszéltél vele? Nem hallgatott meg. Nem hallgat meg senkit. Kérdem, hova tegyem, csak azt mondja, várj a sorodra. Megint kérdem, hova tegyem, erre megint csak rám. Maradj már csöndben. Meg kéne próbálni még egyszer. Na, semmi értelme. Mit tudsz beszélni valakivel, aki azt se érti, hogy a gyerekeket szeretni kell? Ezt a turnust még muszáj kihúznom mellette, de aztán esküszöm, hogy a sarkamra állok. Vagy én megyek el innen, vagy ő. Halkabban! Megvan. No. Mi? Van egy ötletem. Mi? Ismersz gyerekeket itt a faluban? Lehet rájuk számítani? Ki van itt? A rajvezeték. Dicséretes. A táborgondnok elvtárs. Kiváló. Mit csináltok itt? Vacsorázunk. Mi? Falatozunk. A legjobb helyen és időben. Holnap ilyesmire nem lesz időm. De aztán beszélgetünk. Gyerekek. az élet. Hőseink a kozmonauták, róluk szóljon most az ének. Már valóra válik az ember ősi álma, a csillagok hanába repít űrhajó. Eléri a bolygómat, ma holnap tán a holdat, s ha visszanéz a föld csupán parányi messzi pont. Nékie pont a világ közepen, se földön hazája a béke honnan. Erre tessék, Mitrofanov elvtárs, szabad? Majd leülök ide. Ne, tessék előre jönni, fenn van tartva a hely. Nem zavarjuk, nem csak leül az elvtárs. Tehetségesek, nem ülünk a földre. Tehetségesek a gyerekeink, ugye? Kezdjétek el még egyszer, pajtások. Igazán fölösleges. De, igen, elvégre van, aki még nem látta. Jól van, pajtások, álljatok oda. Gyerekek, üljetek ide. Nem. Tessék, kezdhetitek. Szép hazánkban napról napra szebb és boldogabb az élet. Hőseink a kozmonauták, róluk szóljon most az ének. Már valóra válik, már valóra válik az ember nem. Tudja, Mitrofanov elvtárs, hogy ezt a dalt Gagarin is elénekelte az űrben? Igen?
Hát te, mit csinálsz itt? Ha? Semmi között hozzá. Menj már innét. Mars! Figyelem! Megkezdjük a jelmezes felvonulást! Szeretettel köszöntök mindenkit a Szülők Napja alkalmából! Hol a mező királylánya? Hol van Mitrofanova? Nyom. Nem tudom. Gyerekek, a tortát ki fogja kapni? Kukorica, a mező királylánya. Hol van Mitrofanova? Kukorica mindjárt itt lesz. Meglepetés nélkül nem megy, mi? A mező királylánya! Kukorica! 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 És itt színen. Én nem voltam jelmezben. Nem baj, csak tessék. De hát én... Tessék csak. Miért én vegyem el? Hát, mint rokon. A mező királylánya ugyanis az ön unokahuga. Bújj elő, mező királylánya! Nem értem, mi történt. Nincs ezen mit nem értem. Gyerekek, olyan jó strandidő van, menjünk fürödni! Gyertek! Hová mennek elvtársak? Nincs vége a műsornak. Még hátra van egy sor programpont. Még nem történtek lebonyolításra vidám versenyszámok. A torna bemutató hová mennek?
Álljanak meg! Egy kis rendet, elvtársak! Ez nincs benne a műsorban! A fürdés az nincs benne! Elvtársak! Tartsuk be a rendet! Különben milyen példát mutatunk a gyerekeknek, ha mi sem tartunk rendet? Hát mi ez, elvtársak? Csináltok itt? Átugorjuk a folyót! Ugord át te is! Hát jó van, na! Ugrálnak. Ugráljatok, csak ugráljatok. Ugráljatok. Gyerekek. Hát ti, mit csináltok itt? Nem láttátok, hogy vége a mozinak?